Bevallom, engem teljesen elvarázsolt ez a már-már szemtelenül temperamentumos tánc, a csa-csa-csa. Itt vannak velünk profi táncosaink és persze oktatóink is, Alexis Fernández. És Anna Lamboni. És én azt gondolom, hogy bár beszélhetnénk arról is, hogy milyen eredményes táncosok vagytok a versenyzés szempontjából, de talán még szembetűnőbb az, hogy ezeket a fantasztikus képességeket genetikusan hozhattátok magatokkal. Igen, én az édesapámtól örököltem, aki afrikai, togói származású. Emlékszem, 8 éves korában ismertem meg, amikor egy koreográfiát csináltam. Igen. Szóval akkor régi az ismeretség. Azóta kiderült, hogy milyen fantasztikus táncossá érett, ugye Anna? Alexis? Én chilei vagyok, Chilében születtem, és a családom 1987-ben költözött Magyarországra. És azóta táncolsz, oktatsz, és hát persze mellesleg tökéletesen megtanultál magyarul. Beszéljünk akkor erről a csodálatos táncról, ugye mind a kettőtök származásának kiderült, hogy mennyire fontos szerepe van ugye ennek a bizonyos afrikai, dél-amerikai vagy közép-amerikai vonalnak, igen. És hát ez a csa-csa-csára is igaz. Így van, hiszen a csa-csa egy kubai tánc, ezért nagyon nagy hangsúly fektetünk a csípő munkára, ez majd nagyon fontos lesz majd a tanítás során is, mert nagyon sokan rosszul használják a csípőt sajnos, nem hagynak neki teret. Arra kéne törekedni, hogy kicsit hagyják szabadabban mozogni ezt a csípőt, úgy, ahogy a kubai hölgyek teszik. Hát ugye nekik is egy könnyebb dolgok van, mert ők ezt szinte az anyatejjel szívhatják magukba, de ha már Kuba szóba került, akkor azért érdemes egy pillantást vetni a háttérben tevékenykedő Lajsz Andrásra, ország legismertebb koktélmesterére, aki, hát gondolom, hogy a tánc származását illetően is már megálmodott nekünk valami koktél kreációt, hogy mire készül, az a későbbiekben ki fog derülni. Beszéljünk akkor még egy picit a táncos nő szerepéről a csa-csa-csában. A csa-csa-csa a flört és a kacérság tánca. Ebből adódóan is a legfontosabbnak tartom a hölgyeknél különösképpen a csípőmunkát, ugyanis talán ezzel el tudunk csábítani egy férfit. Szóval ez egy picit a csábítás tánca is lehet. Igen. Hölgyeim és uraim, itt a remek alkalom, ha eddig nem volt meg a megfelelő eszköz, megfelelő fegyver, akkor az oktatás végére remélhetőleg már a birtokokban lesz. Most azonban átadjuk nektek a terepet, kezdődik a csa-csa-csa oktatása, mi pedig figyelünk a háttérben. Köszönjük szépen! Kedves táncosok, fáradjatok be! Mivel a csa-csa-csában a csípőmunka a legfontosabb, egy ráhangoló gyakorlattal kezdünk. Ez a tánc Kubából, Havannából származik, ezért figyeljünk oda különösképpen a ringó csípőmozgásra. Helyezkedjünk el kényelmesen. Jobb lábbal fogunk kilépni jobb oldalra, a térdek teljesen lazán állnak, kilépünk jobb lábbal jobbra. Kilépünk, és csak annyit fogunk csinálni, hogy kitoljuk a csípőt, kitoljuk a csípőt, kitoljuk, és visszazárunk. Tehát 3-szor fogjuk kitolni, és ugyanezt meg fogjuk ismételni balra, előre, illetve majd hátra. Nézzük meg. És 1, 2,
vissza. Nézzük meg balra is. 1, 2, há, és vissza. Nézzük meg jobb lábbal előre. Előre, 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 bezár. Majd ugyanez ballal. Előre, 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 vissza. Hátrafelé is, mert nagyon fontos az a hölgyeknek. Hátra, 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 bezár. És ballal, hátra, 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 és bezár. Jó? Nézzük meg folyamatosan az egész lépést. 7, és 1, 2, 3, bezár. 1, 2, 3, bezár. Előre, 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 bezár. 1, 2, 3, és hátra, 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 bezár. Hátra, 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 bezár. Nézzük meg zenére, hogy ráhangolódjunk a csa-csa-csa ritmusára. Figyelem! 5, 6, 7, és 1, 2, há, bezár! Köszönjük szépen! Már is elkezdenénk a csa-csa-csát. Nézzük meg először az alaplépést, hogy fog kinézni az alaplépést. Ez mindenkinek egyforma, ezért még tanulhatjuk együtt. Nagyon fontos kiválasztani mindig táncok előtt, bármit is szeretnénk táncolni, legyen egy súlylábunk. Nem mindegy, hogy a jobb lábunkon állunk, illetve a bal lábunkon állunk, mert ugye az egyik láb szabaddá válik. Most jelen esetben a bal lábunk lesz a súlyláb, ugye a jobb a szabad láb, tehát jobbra fogunk indítani. A csa-csa-csában van egy sajátosság, amit sasszénak fogunk hívni, ami egy lépzár léplépés lesz, ami úgy fog kinézni, hogy jobb lábbal kilépünk jobbra, ballal hozzázárunk, majd tovább toljuk magunkat jobbra, tehát ismételten a jobb lábbal lépünk ki. Ezt a 3-as kis lépést ugye hívjuk sasszénak, és innen kapta a tánc a nevét is, hogy csa-csa-csa, mivel ugye 3 picike lépésből áll, tehát csa, csa, csa. Ez a csa-csa-csa sasszé. Nézzük meg még egyszer. 1, 2, há, csa, csa, csa. Már is folytatjuk innen az alaplépésünket. Előre fogunk lépni, a bal lábunkkal lépünk előre, és itt nagyon fontos, hogy a testsúly ne menjen előre, de ne is hagyjuk nagyon hátul, mert akkor vagy ezt fogjuk táncolni, vagy pedig előre fogunk esni. Tehát nagyon fontos, hogy a testünket próbáljuk meg lefékezni két láb között, tehát középen. Jó? A másik, ami nagyon fontos, hogy a hátsó lábunk sarka a levegőben van. Jó? Tehát féltalpon, ezt hívjuk féltalp állásnak, féltalpon állunk. Ezt a pozíciót fogjuk úgy feloldani, hogy leeresztjük a sarkunkat, ezáltal hátra kerül a testsúlyunk. Tehát ez a lépés egy ilyen ringó mozdulat lesz, ugye lefékezzük és visszahozzuk, lefékezzük és visszahozzuk. Jó? Ebből egyetlen egyet fogunk csinálni, erre fogjuk azt számolni, hogy 3. Jó? Tehát 2 az a lefékezés, 3 pedig amikor visszalépünk a jobb lábunkra. Balra történik meg a csa-csa-csa sasszé, ugye bal lábbal kilépünk oldalra, jobb láb közelít a balhoz, majd innen tovább toljuk magunkat, és megérkezünk a bal lábra. Szintén csa-csa-csát fogunk rá számolni. 2-re most megállított hátra sétát fogunk csinálni. Itt is nagyon fontos, hogy ne nagyon nagyot lépjünk hátra, mert akkor nem fog a testünk megérkezni, de viszont egy látható lépést kell táncolnunk. Tehát látszódjon az, hogy mekkorát szeretnénk lépni, mert ugye megint csak nagyon fontos szerepe lesz a csípőnknek. Ez ismételten 2-re történik meg ez a lépés, 3-ra visszahelyezzük a testsúlyt. Ezt is picit gyakoroljuk, hogy hátul vagyunk és elől. Hátul és elől. Hátul és elől. Hátul és elől. És innen az egész lépés indul előről, tehát ugye ismételten mindenki látja, hogy szabaddá vált a jobb lábunk, és nézhetjük. Csa, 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 lefékez és vissza. Csa, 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 testsúly, testsúly. Még egyszer. Csa, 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 testsúly, testsúly, csa, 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 testsúly,
testsúly. Jó? Már is kérnénk egy kis zenét, hogy megnézzük, hogy tempóban hogy néz ki. Tehát bal lábon a testsúly, jobbra indulunk. 1, 2, há. Csa-csa, 2, há. Csa-csa-csa, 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 2, há. És csa-csa-csa. Köszönjük szépen! Nézzük meg párban ezt az alaplépést, és megnézzük, hogy miben változik a hölgyek feladata. Tehát álljunk zárt tánctartásban, Egymással szemben. így egymással van. szemben. Hasonlóképpen, mint az összes táncban, amit táncoltunk eddig, a fiúk a jobb kezükkel a lányok lapockáját fogják, és könyökből tessék tartani a lányokat, ne tessék elereszteni őket, tessék tartani. A fogott kézre pedig az ujjak rázárnak a hölgyek kézfejére. Így van. A lépés annyiban változik, hogy ugye abban a pillanatban, hogy kiválasztunk egy súlylábat magunknak, ugye a hölgyeket is arra fogjuk vezetni, hogy ő is az ellentétes lábon álljon, tehát tükörben fognak ők állni. Jelen esetben ugye a fiúk súlylába a bal láb, a lányok súlylába a jobb láb, mivel velünk szemben állnak. Tehát És a hölgyek balra fogják kezdeni a csa-csa-csa lépést. nézzük meg. 1, 2, há. Csa-csa-csa. Lép. Csa-csa-csa. Testsúly, testsúly. Csa-csa-csa. Testsúly, testsúly. Csa-csa-csa. Testsúly, testsúly. Csa-csa-csa. Testsúly, testsúly. Nagyon jó. Ezt is nézzük meg gyorsan zenére. Egy, két, há, csa-csa-csa, lép, lép, csa-csa-csa, lép, lép, csa-csa-csa, lép, lép, csa-csa-csa, lép, lép, és csa-csa-csa, lép, lép, csa-csa-csa. Nagyon szépen köszönjük, nagyon jól megy. Fiúkat kérem szépen a hátam mögé állni, A lányok maradjanak. és rögtön kezdenénk ezt a kis kombinációt, amit összeállítottunk. Alaplépéssel fogunk kinyitani. Alaptartásban. 1, 2, há, csa-csa-csa, 2, há, csa-csa-csa. Innen már is mutatom a fiúk lépését, a lányok le is követhetik rögtön. A fiúk jobb lábbal hátra fognak lépni, A lányok ez alatt bal lábbal a fiúk lába közé fognak lépni. így van, ez történik meg 2-re. 3-ra, ugye ahogy az alaplépést is néztük, visszahelyezzük a testsúlyt, Igen, lányok is. a fiúk lehozzák a fogott kezüket, A másikkal pedig elengedjük egymást. elengedjük a tartást, és ki fogunk sasszézni a fiúk jobb oldalra, a lányok pedig maguknak egy picit hátrafelé. Már is mutatom, csa, csa, csa. A lányoknak pedig bal lábbal indulunk hátra, csa, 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 és elfordulunk a fiúktól. Nézzük meg még egyszer, összekötve, 1, 2, há, csa, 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 2, há, csa, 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 testsúly, csa, csa, csa. Megmutatjuk párba gyorsan, 1, 2, há, csa, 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 lép, lép, csa, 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 testsúly, csa, csa, csa. Ideig kérem szépen párban megnézzük. Figyelem, 1, 2, há, csa, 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 lép, lép, csa, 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 lép, lép, csa, csa, csa. Nagyon szépen köszönjük, még egyszer a fiúkat kérném szépen akkor a hátam mögé. Egy hosszabb részt fogunk majd zenére megnézni, jó? Utolsó pozíciónk ugye az volt, hogy a fiúk a jobb lábukon állnak. A lányok pedig a balon. A fiúk táncolnak egy lépést előre, úgy hasonlóképpen, mint amit az alaplépésben táncoltak, bal lábbal előre, majd visszahelyezik a testsúly. Innen egy érdekes lépés következik a fiúknak, ami még nem volt. Hátra fogunk lépni a bal lábbal, hátra, ráhelyezünk egy picit testsúlyt, a jobb láb elől picit fölemeljük, majd visszazárunk. Ez zenében úgy fog kinézni az előrelépésünk együtt, hogy 1, 2, há, csa, csa, csa. A lányok pedig a bal lábon állnak. Az utolsó csa-csa-csa ütemre érkeztünk meg ide. 2-re egy lábváltás fog történni, tehát behúzzuk a jobb lábat, és kicseréljük a balra. 2.
3-ra tovább indulunk a felszabadult bal lábunkkal. H. És táncolunk egy előre csa-csa-csát. Csa, csa, csa. Még egyszer. Tehát bal lábon Fiúk is állunk, csinálhatják. lábváltás. És 2 H. Csa, csa, csa. Köszönöm szépen, nézzük tovább a lépést, vizsgáljuk tovább, mert itt nehezen lehet megszakítani. Tehát a fiúk megérkeztek ebben az állásban. Jobb lábbal hátralépnek a fiúk, közben a fogott kézzel el fogják a lányokat engedni kar alatt. Tehát a fiúk 2-re hátralépnek, 3-ra visszaérkeznek. A lányok ez alatt jobb lábon érkeztünk meg, a fiúk karja alatt fogunk fordulni. A bal lábbal fogunk belépni 2-re, 2, diagonál irányban, és 3-ra vissza. 3-ra már a jobb lábon állunk, tehát 3. Még egyszer, tehát megérkeztünk, hogy csa, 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 2, H. Nagyon jó, és innen folytatjuk, mert nehéz itt megállni, egy oldalra csacsacsával. Tehát szembefordulunk a fiúval, és bal lábbal oldalra csacsacsázunk. Lép, zár, lép. Ez a fiúkra is vonatkozik, tehát hátralépünk, 2, 3, visszavárjuk a hölgyeket, és együtt 2 kézfogásban megyünk tovább. Csa, csa, csa. Jó? Ezt a részt nézzük meg még egyszer, onnan, hogy fordítunk a lányon. Megérkeztünk, hogy csa, csa, csa. Jobb lábon állunk, és bal lábbal fogunk belelépni a fordulatba. És 2, 3, csa, csa, csa. Előről nézzük meg idáig. Párban szerintem rögtön. Mi is csináljuk, lehet rólunk lesni. 1, 2, H. Csa, csa, csa. Lép, lép, csa, csa, csa. Kienged a lány. Csa, csa, csa. Lép, lép, csa, csa, csa. Fordít, visszavár, 2 kéz fogás. Köszönöm szépen. Ezt nézzük meg zenére. Csináljuk mi is. Figyelem! 1, 2, H. Csa, csa, csa. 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 Köszönöm, nagyon szépen ment. Már is fiúkat ismételten a hátam mögé várom. Folytatjuk tovább. Folytatjuk egy kinyitással. Tehát ez egy nyitott Megérkeztünk. tartás, amiben érkeztünk. 2 kéz fogásban voltunk azért, hogy következő figurát tudjuk belőle táncolni. Csa, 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 itt ide érkeztünk meg. Testsúly a fiúknak a jobb lábon, A lányoknak pedig a balon. a balon, így van. A belső lábbal, az a lábunk, amely közelebb van egymáshoz, amikor befordulunk, az fog előre mutatni. Tehát jelen esetben a fiúknak a bal láb, lányoknak a jobb láb. Előre lépünk, egy megállított előre sétát. Hasonlóképpen, mint az alaplépésben. Ez fog 2-re történni, 3-ra visszahelyezzük a testsúlyt, és elkezdünk visszaforogni egymás felé, és ismételten egy sasszét táncolunk, csa, csa, csa. Tehát még egyszer, van egy sasszé, kinyitás és egy visszazárás. 1, 2, H. Csa, csa, csa. 2, 3, csa, csa, csa. A kinyitás alatt vigyük ki a kezeket oldalra, hogy ne lógjon. Csa, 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 csa. 2, H, csa, csa, csa. Tehát a szabad kezet, mivel a másik, az középen fogott kéz. Csa, csa, csa. Ettől a ponttól folytatjuk. Innen 2 picike lépést fogunk csinálni. A fiúknak a súlylába a bal láb, Lányoknak a jobb. bezárunk a jobb lábbal, egyet pontozunk. Pont, majd testsúlyt cserélünk, pont, és a másikkal, tehát ballal is pontoztunk egyet, majd ismételten csacsacsázunk egyet a fiúk szemszögéből jobbra, a lányok szemszögéből balra. Csa, csa, csa. Jó? Még egyszer nézzük meg ezt az egész részt így külön, aztán nézzük meg gyorsan párban. Egy sasszé csacsát, majd egy kinyitást, visszazárást és a helyben pontozást. 1, 2, H. Csa, csa, csa. 2, 3, csa, csa, csa. Pont, pont. Csa, csa, csa. Ezt is nézzük meg párban idáig. 2 kézfogás, és sasszéval indulunk. 1, 2, H. Csa, csa, csa.
2, 3, csa-csa-csa, pont, pont, csa-csa-csa. Köszönöm szépen. Előről kössük össze zenére. Figyelem! 1, 2, há, csa-csa-csa, 2, há, csa-csa-csa, 2, há, csa-csa-csa, 2, há, csa-csa-csa. Fordít a lány, csa-csa-csa, kinyit, vissza, csa-csa-csa, pont, pont, csa-csa-csa. Nagyon szépen ment, köszönöm szépen. Már is menjünk tovább, fiúkat ismételten várom. Hátam mögé. Végeztünk ugye egy csa-csa-csa sasszéval jobbra a fiúknak, csa-csa-csa, lányok pedig természetesen lekövetnek minket. Csa-csa-csa. Most a bal lábunkkal hátrafelé fogunk fordulni, tehát balra Ez egy fogunk hátrakinyitás fordulni. lesz. Egy hátrakinyitás lesz, és hátra is fogunk vele lépni. Szintén 2-re, majd visszahozzuk a testsúlyt, és ismételten sasszézunk egyet, csa-csa-csa. Nézzük meg még egyszer. Csa-csa-csa, 2, 3, csa-csa-csa. És innen jön az utolsó lépésünk. Egy pontozó fordulat. Egy pontozó fordulat lesz. A fiúk ismételten az ő bal lábukon állnak, jobb láb szabad. Mi is a belső lábbal lépünk, tehát bal Elindul, lábbal. olyan, mintha ismételten ki szeretnénk nyitni, de elengedjük egymás kezét idáig, és itt megfordulunk, adunk egy teljes kört, ráhelyezzük a testsúlyt, és ismételten megfogjuk egymás kezét, és visszazárunk, csa-csa-csa. Nézzük meg még egyszer. Egy balra sasszé a fiúknak, jobbra sasszé a lányoknak. Csa-csa-csa. Kinyitunk. 2, 3, csa-csa-csa. Nézzük meg az első kinyitástól. 1, 2, há. Csa-csa-csa. 2, 3, csa-csa-csa. Pont, pont, csa-csa-csa. Hátra, vissza, csa-csa-csa. Megfordul, csa-csa-csa. A megfordulás után ismételten tánctartásba érkezünk, mert innen kezdődik előről ez a kis rövid koreográfia. Már is nézzük meg párban, hogy sikerült elsajátítani. Az elejétől, jó? Figyelem, 1, 2, há, csa-csa-csa, 2, há, Kivezet a lányt. csa, 2, lehoz a kéz, csa-csa-csa, 2, há, Kar alatt fordulat. Csa, fordul a hölgy, 2 kézfogás, Kinyitás. és 2, há, csa-csa-csa, helyben, helyben, csa-csa-csa, hátra Hátra. nyitunk, vissza, csa-csa-csa, megfordulunk, és újra tánctartásba várjuk a hölgyeket. Jó? Nézzük meg egy picit gyorsabb számolásra. 1, 2, há, csa-csa-csa, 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 2, há, csa-csa-csa. Nézzük szerintem zenére. 1, 2, há, csa-csa-csa, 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 2, há, és csa-csa-csa. Nagyon szépen köszönöm, nagyon jól ment. Köszönöm szépen. Köszönjük szépen, akkor mondhatjuk, hogy a legfontosabbakat megtanultuk a csa-csáról, ugye? Mondhatjuk Reméljük, természetesen. Bízunk benne, hogy sikerült a képernyők előtt is elsajátítani ezt a fantasztikus hangulatú táncot, és mielőtt az igazi zárófináléra sort kerítenénk, nézzük meg szerintem, hogy mit kevert a tánchoz Lajsz András. Milyen koktélt. Kicsit felfrissíteni magunkat, az sose áll. Nos András, ahogy hallhattad, Alexisszel sokat beszélgettünk, ugye a tánc elején a származásáról, ennek a csodálatos műfajnak, ennek a
Csa-csa-csának, beszéltünk Közép-Amerikáról, és főleg Kubáról. Kuba, hát persze, a Kuba a koktéilok hazája, pedig hát gyakorlatilag a rum, mint ős haza nem úgy szerepel, hiszen Kolumbusz hozta be a cukornádat Kubába, de még azt is meg kell, hogy mondjam, hogy nagyon sok koktél Kubából származtatik, de nem kubai illetőségű találtak ki, mint például Hemingway. Hemingwayhez fűződik a daiquiri. A daiquiri egy nagyon egyszerű dolog, gyakorlatilag egy rum, egy lime-ot belenyomunk, egy fél lime-ot, Hemingway úgy írt, hogy még egy kevés marackinót is tett bele, és cukornád szirupot tettek bele, vagy ha nem kell kifőzni a szirupot, kis cukrot, csak az a lényeg, hogy cukornád legyen ez a daiquiri, ez egy rövidebb, erősebb ital. Meg ugye a híres mulatóhelyek Kubában, hát hogy csak a leghíresebb a La Bodeguita például, ugye a leghíresebb kocsma. Bizony. Na most, ha már itt vagyunk a La Bodeguitánál, elmondanám, hogy a mojito, azt mondja, hű mojito, hát akkor tudod, Kubáról rögtön daiquiri, mojito, Cuba Libre, ezek jutnak. Hát Cuba Librét nem csináltam, az annyira bonyolult elkészíteni, hogy nem mertem rá vállalkozni, bocsássátok meg, de talán emlékeztek, hogy Magyarországon, meg hát én is csináltam már úgy nyilvánvalóan, meg láttuk is, hogy lime volt benne, nem mindenki csinálja lime-mal. Kubában nagyon sok helyen úgy csinálják, hogy nem, mint ahogy én is most, ugye nem tettem bele a lime kereszteket, csak a lime-nak a levét nyomom bele, de belenyomom a menta ágat teszem bele, nézd meg a menta, nem a menta levél van benne, tehát ez egy rossz beidegződés, hogy fogjuk a lime-ot, szétnyomkodjuk, tudod, zsinór nélküli mikrofon, yes, nyomkorásszuk, és az nem jó. Az a lényege, hogy amikor beletettük a menta ágat, egy kicsikét megkeverjük, és ezzel a kis mozgással a jégnek a széle az egy kicsikét olyan megmozgatja, és a mentelevélnek az erejéből kiveszi, ez fontos, az ötös kapod a laplevelet. Azt vettem észre, hogy mindig olyan koktél színeket választasz, ami a táncos párnak a ruhájának a színei. Nagyon örülök, hogy észrevetted, de komolyan mondom, hiszen ebben ez a szép. De ez a szép, mint amikor ti táncoltok, vagy a táncosok táncolnak, csinál egy ilyet. Tehát ez is egy művészet. Hát ezt bele kell vinni valakinek, de most ezt nem tudom, láttad, de vagy azért mondtad, de talán, hogy a lánynak a ruhát. Na most ez a cipője volt, ez a rozsdás, barnás, vörös és árnyalatos cipő. A szoknyája az sárga, de fölülről már jött be a kékes-zöld. Na most kékes-zöld, mint ahogy látod. És hát a teteje az pedig abszolút a tenger. Az igazi... És ez a különleges, az itt micsoda szerelmi bájta. Ez azért kellett, ez nem egy igazi kubai koktél, de a szerelmi bájta meg azért kellett, mert a latin népek, a kubaiak, mañana, meg hát az egész térség arról szól, hogy szerelem, ez a csábítás, tánc, szenvedés, gyerünk. Igaz, a kacérság tánca, tehát abszolút. Teljesen ide passzol a szerelmi bájtal. Én azt gondolom, hogy teljesen összekevernénk a lábainkat, amíg még bennünk van a csa-csa-csa alaplépése, meg a megtanult figurák, nézzük meg ezt egy fináléban, és aztán utána frissíthetjük. Tehát a fináléhoz kérjük szépen a párosokat, hogy foglalják el a táncparkettet. És jöhet a zene. Figyelem! 1, 2, 3! When the rhythm starts to play, dance with me, make me sway, like a lazy ocean hugs the shore. Hold me close, sway me more, like a flower being in the breeze. Bend with me, sway with ease. When we dance, you have a way with me. Stay with me, sway with me. Other dancers will be on the floor. Even my eyes will see only you. Only you have the magic technique. When we sway, I go weak. I go weak. I can hear the sound of violins long before it begins. Make me drill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Make me drill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Make me drill as only you know how. Sway me smooth, sway me now. Sway me, sway me now. Köszönjük szépen!